Igen, csináld befele már! Igen! Átment a térféle! Mehet tovább! Rúgd el! Igen, szép volt, Karcsi! Szép volt! Keresztbe! Márko, igen! És szép! Igen! Nyugi! Márko, menj föl! Hú, az balsz, nem szabad. Karcsi, ne hagyjuk gólpassz. Ki volt rég? Ádi, akkor gyere. Levi, te is rég voltál, ugye? Ádi, Levi, gyertek.